A Hidegvízi Pontyhorgászat Féderrel című filmsorozatom 15. részében, amelyet Sipos Gábor horgászbarátommal együtt készítettünk, alcíme a tökéletesre csiszolt módszer volt, olyan végszeréket használtunk, amely rendkívül eredményesnek bizonyult. Azonban pont a lényeg, ennek elkészítésnek a módja abból a filmből kimaradt. Ezt most kívánom pótolni, és lépésről lépésre haladva fogom bemutatni, hogyan kell ezt a rendkívül egyszerű, de annál hatékonyabb végszeréket összeállítani. Lássuk hát! A szükséges kellékek a következők. Egy 30 g-os metódflet féderkosár, egy kórum gyorskapos gyöngy, 12-es fonott horogelőkezsinór, szintén 12-es szakál nélküli horog, és egy 7 mm-es csalitüske. A legtöbb időt egyébként a csalitüskés horogelőke elkészítése igényli, de viszont ezt precízen és pontosan kell végrehajtani, úgyhogy ezzel kezdek. Elsőként szükségem van egy horogra, amelyet felfűzök a fonott horogelőkezsinórra. A következő lépésben a csalitüskét. Ha ez megtörtént, akkor nincs más teendő, mint a csalitüskét rögzíteni. Ez nem igényel speciális csomót, mert nincs rajta terhelés, bármilyen olyan stabil kötés megfelelő rá, amellyel rögzíteni tudjuk. Ehhez egy klincs csomót használok. 6-8 menet, majd az itt látható lyukba visszabújtatva szépen meghúzom, és már kész is. Felesleget levágom, és már jöhet is a horog rögzítése. Előtte azonban precízen kimérem a hajszálóléke hosszát, ugyanis egyáltalán nem mindegy, hogy a csalitüske, amelyre majd a csalit fogjuk feltűzni, milyen távolságban található horogtól. Egyáltalán nem jó az, amikor a horoghoz szinte a tövéig, a karikáig fel van húzva, vagy esetleg elengedjük azt 2-3 cm-re. Egyik megoldás sem jó. A tökéletes megoldás az, amikor a csalitüske karikás vége a horogöböl aljáig ér. Ha itt rögzítem, majd ezután kezdem el a csomómentes kötést elkészíteni, azaz a horog szárán a meneteket tekerni. Egyébként addig kell tekerni, közben a kötést egy kicsit tömörítve, amíg el nem jutunk a horog hegyéig, azaz eddig a pontig. Most vágom el a horogelőkezsinort, majd a szabad zsinór véget a horog fülén hátulról visszabújtatom. Majd jó alaposan meghúzgálom. Ezt szükség szerint segédeszközt is igénybe vehetek, hogy nehogy a horog az ujjunkba fúrodjon. Nagyon fontos, hogy ha esetlegesen a kötés valami oknál fogva nem jól rögzült, vagy gyenge a fonott horogelőkezsinór, akkor most ilyen rövid távon megráncigálva még most szakadjon el, mint esetleg a halfárasztása közben. Ha ezt kibírta, ezt a rövid távon való ráncigálást, akkor a halfárasztás során is maximálisan helyt fog állni. Ez a megfelelő állapot, amikor a csalitüske ideális távolságban található a horogtól. Hogy erről meggyőződjünk, a legideálisabb csalit, a gumikukoricát már is rátűzöm a csalitüskére. Íme. Szabadon tud mozogni, de mégis tökéletes távolságban van. Ha ebben a pozícióban helyezkedik el, ebben a formában található, az akadás 90%-os. Olyan horog és olyan csali felkenási mód, amely 100%-ban minden kapást megtart, olyanra még nem találkoztam. A nehezén talán már túl vagyunk, nincs más teendő, mint a horogelőkezsinór másik végére egy végfület kötni. Azonban, ahogy az előző filmben is már láthatták, nagyon nem mindegy, hogy milyen hosszúságú lesz a horogelőkénk. Nem 7, nem 10 cm, hanem pontosan 8 cm-es előke hossz vált be nekünk a metódfegyveres horgászat során. Hogy ne tudjam elhibázni, mérőszalag segítségével ezt pontosan ki is fogom mérni. Ehhez egyszerűen ráhelyezem a mérőszalagra, a horog öblében látható a 8-as szám, ekkor van megfelelő helyzetben. Lefogom a kukoricát, a zsinort megfeszítem, és a mérőszalag végénél a körmömmel rögzítem. Megvan az ideális hossz, és megkötöm a végfület. Ez mindenképpen egy duplán vett végfül lesz. Nem szeretem ezeket a nagyméretű hurkokat, nem szeretem a nagyméretű végfület, ezért a Sensas fülkötő segítségével egészen kisméretűre tudom ezt levenni, majd rögzíteni.
és egy kisméretű pofás fékfület sikerült így megkötnöm. Felesleges zsinórdarabot levágva, elkészült a csalitüskés horogelőke. A végszerék lelkét képező 30 g-os Method Flat fégyelkosarat most már csak fel kell fűznünk a főzsinórra. A jobb láthatóság érdekében sárga színű zsinort használok. Megérkezett a másik oldalt a főzsinór. Ide kell felkötni azt a kórum gyorskapos gyöngyöt, amely egyben kiváló ütköző is. Aki egyébként ezt elsőként kézbe veszi, az úgy gondolja, hogy átverték, mert szinte képtelenség szétszedni. Annyira passzentos, annyira szoros, de hát pont ez a lényege, hogy ne csúszson szét, hogy az embernek beletörik a körme, mire kibírja pattintani azt a kis kampós véget, amelybe bele kellene kötni a főzsinórnak a másik végét. Hát ez egyébként a legegyszerűbb mód, hogyha foggal vagy egy célszerszámmal megpróbáljuk ezt szétpattintani. Ha mindez végre sikerült, akkor előbújik az a kis kampós vég, amelybe majd bele kell akasztanom a horogelőkét. Elsőként a gömbölyű ütközőt kell felfűzni a főzsinórra, majd ezt követi a kampós vég. És most jön egy nagyon fontos kötés, mert ugyanis itt van jelentősége annak, hogy milyen kötéssel rögzítjük ezt a kis műanyag kampót, ugyanis nem kicsi a terhelés. Tehát ugye ez fogja húzni a hal, és bizony nem mindegy, hogy egy olyan szorítókötést alkalmazunk, amelyre bármikor számíthatunk, vagy esetleg azon kell cidriznünk, hogy mikor fogja elengedni, mikor fog esetleg szétcsúszni mindez. A főzsinort párhuzamosan veszem elsőként, az itt látható módon. A szabad zsinór véget olyan hosszúra hagyom, hogy azt visszahajtva egy hurok képződik, és ebbe a hurokba próbálom meg minimum 5-6 alkalommal ezt a zsinort visszafűzni. Így, majd a szabad zsinór véget szépen lassan meghúzva a kötéseket, a meneteket egymás mellé rendezgetem. Ennek a csomónak egyébként stílszerű a neve hóhércsomó. Már is megértik, hogy miért, ugyanis amikor elkezdem húzni, a csomó szépen lassan egy fix pontig, a kis kampós végig ütközik, addig csúszik, majd itt minél jobban húzom, minél jobban feszítem, annál jobban rögzül a kötés. Hát stílszerűen halálbiztos. A felesleges zsinór véget elvágom, majd jöhet a golyós vég, ezt szépen passzosan be lehet pattintani, de mielőtt ezt megtenném, belakasztom a horogelőkét. Miután benne van a horogelőke, ráhúzom ezt a duci részt, és ez tökéletesen stabilan rögzíti. Miközben nem csak egy stabil ütközőről, hanem egy gyors előke cserét biztosító eszközről is van szó, hogyha esetleg ez a horogelőke valamiért nem megfelelő lenne, vagy megsérült, akkor menet közben egy pillanat alatt lehet cserélni, és egy másikra váltani. A csúszó csalétüskés Method végszerelék elkészült, nincs más dolgunk, mint a kosarat megtölteni, és kezdődhet a horgászat. Egy újabb szép téli ponty a Tóttóból.